a toxikus vezetés szakirodalmában azt találtam, hogy nagyon sok szerző egyetért abban a kérdésben, hogy ez azért is lehet ennyire fontos téma napjainkban, mert hogy egy nagyon szorongó, nagyon sok információval, nagyon gyorsan változó világban élünk, amely életre hívja ezt a fajta vezetői működést is, és majd fogunk róla még talán beszélni, de életre hívja azt a fajta követői működést is, ami kiválthatja a vezetőből azt, hogy ilyen reakciókat adjon. Most már nem az van, hogy nem tudjuk, hogy mi fog velünk jövő hónapban történni, hanem sokszor az se, hogy holnap. És azért ennek a terhét mindannyian érezzük, és ahogy mondtad, ez szorongást vált ki, mert az alapvető emberi motivációnk az, hogy uralni tudjunk helyzeteket. A jó értelemben, hogy azt éljük meg, hogy kompetensek vagyunk, tudjuk a dolgunkat, tudjuk, hogy mi után következik, és hogy emiatt ugye van ez a szorongató helyzet, az óriási bizonytalanság, ugye maga a szorongásnak a pszichológiai definíciója az, hogy tárgy nélküli félelem. Tehát még azt se tudjuk igazából, hogy mitől félünk. Úgyhogy elképzelhető, hogy ez igen a lelki működéseinkre nincsen jó hatással, és akkor mi minden történhet ilyenkor? Hát megpróbáljuk visszaszerezni ezt a kontrollt. És ez rengetegféleképpen történhet. Van, akinél úgy történik, hogy elkezd túlgondolni, és megpróbálja bejósolhatóvá tenni a világot azzal, hogy mondjuk A, B, C, D, E és Z terve is van mindenre. Különböző forgatókönyveket gyártunk, igen, ez azért egy nagyon fárasztó működésmód. Van, aki a perfekcionizmus felé mozdul el, tehát törekszik mindenben a tökéleteset megcsinálni. Van, aki, hogyha vezetőkről beszélünk, akkor a mikromanagementet kezdi el csinálni, hogy mindent is ő akar a kezében tartani, mert hogy akkor lesz jó, ha én csinálom meg. Ugye szoktunk ilyen mondatokat is hallani, úgyhogy sokféle reakciómód van erre, hogy ennek a kiszámíthatatlanságból fakadó szorongást, ezt hogyan kezeljük. De hogy alapvetően a közös ezekben az, hogy ugye a kontrollt próbáljuk visszaszerezni. És hogy nagyon sokszor az veszik el út közben, hogy elkezdjünk egymással beszélgetni, vagy felvállalhatóvá váljon az, hogy van ez a szorongás mindenkiben. És hogy ettől lesz, vagy ez lesz a kapcsolata a toxikus vezetéssel, meg a toxikus szervezeti működésmóddal, ha alapvetően mindenki próbálja a saját hatáskörében visszaszerezni a kontrollt, és nem jól találkozunk ebben, akkor ott azért sok minden megtörténhet.